Sziasztok! Most a mai videóban tatovatásni fogok, és megnézzétek, ha én ott fogok tatovatásni. Na kezdjük is el! Bocsánat, hogy zaj lesz, vagy ilyen vitás. Ne, kezdjük is el! Ha meg vagyok fájszva, mindegy, csak most bejövök ide. De most nézzük meg, hogy én hogy tatovatázok. Most a lovat fotlatozom. A másik videóban láthattátok, hogy az óvodában van. Most teljesítem. Ezt a házat még nem építettem fel teljesen. De most felfogom, most kezdjük el a szulit. Jött inkább. Most egy picit szépen beszélek, mint de nem éven semmikor lesz, és nézzük, hogy ezt a videóban. Amit jöjjön meg az részosztály. Anyja várj már a kis fotózást. Na Bási, mitől lesz a fotózás? Hát Jászmin, minden lesz. De vigyázzál a telefonodja. Nad összehajszad úgy, tudod. Jól van. Na, de-tet. Szajtozó lesz a... Lízi! Menjén, hogy ez túl handos volt ez a zene. Teljesen lenőpással megmedett. Második követtem van a hardvonatem, és ott lesz a fotózás. Mert vadott fászfodéltet. Nem lesz most fújázás. Tehát... itt van Ádita. Na, akkor kezdjük. A fotózás ilyen Halloween lesz. Mert hamarosan jön a Halloween, vagy már volt, nem tudom. Azt hiszem, egy ilyen fotó lesz. Mert hamarosan jön a tajászon, és a tajászoni fotó lesz. Sanály ott van, mert most ballatnak le a tip. Ez fog leballatni, ez. Le fog ballatni ez a fiú, ez a Tiszján is le fog. Ez nem ebbe az suliba jár, ez is le fog ballatni. És majd ilyen ott arról is a videó, és szerintem majd ezután fognak leballatni. És ez fog leballatni. Azt hiszem ennyien vagyunk az osztályba. Mert van még egy 3 fiú. Nem tudom, miért volt az. Mondjuk Leden. Nem. Leden. Ami itt van ez a fiú. Itt. Mert itt egy fiú. És az itt van. És összesen 3 fiú lesz. A tanárval együtt 5. Szerintem 5 fiú lesz, mert ja nem 3, 4 fiú lesz, mert nem valód. Na, járunk egy fotózást az osztályval. Bár, nincs ide. Mit ajánlok, nem tudom, hogy beférete és hogy jött a műtött. Nem baj, ha nem látszanak. Majd hiányunk minden tettes fotót a tanárban. Most úgy lesz, hogy először a fiúk partjának, utána a járnak, vagy először a járnak, majd járnak ki az első szét. Most utána a fiúk. És ezt ki fogjuk venni a táblán. És ennyi volt a fotózás. Mert van a balladi tépet.
utána jönni fog a másik tép, amitől már teljesen ballatnak. Attól mert fehérbe lesz, mert szerint. Ide is nyitom a tépet, ha én azt hiszem, hogy ide valahová lehetett tenni tépet. Nem baj, nem, de ide be tudtam már menni. Bele akartam, de nem tudtam sajnos. Na, és ez már nem tiatom tett fotót, úgyhogy itt vagyunk. Ez sima fotót, ami itt van a... Ott a feje valahogy itt. Nem, ezt idokjuk. Ez nem olyan elhívő. Nem baj, nem csak majd a balladásomat. Na menjünk a libbe. Menjünk a libbe. És utána... mi meddig zenézek. Amit ott felállott. Tudjuk, ide deszítetett, hogy fiúkat a tisztatomatázott, meg ilyen hív. Tudom, és na, attól menjünk, most ez egy hosszú idő lesz. Na, menjünk, ja, tudja tépet. Én visszajön. Ott itt visszaja. Mi addig üljünk ide, jó? Barátnőim. Már megidétett nekem, hogy veszel ét. Jól van édesem, majd veszetneted. De jó, 15 éves ajánlat, fiú 17 és már barátodsz. Majd együtt vannak, úgy szerelmesesnek. Szerelmeset. Be az osztályba. Nem akarod beülni. Én beülök. Én nem. Én le ide. Majd inkább menjünk oda. Ide. Jaj, fűbe való. Na én addig ide lejött a tépet. Jó, én addig fölveszem. Jányot. Mit játott? Tehát minden helyét, de minden megyünk fel a harmadikat. Úgy igen mehet a szülibe. Ott lenni, hogy félve, hogy így szóba az István. Én Nyilvától Balatot, Táncicsit fogom 3 számmal, és én az egyes iskolába jártam, Vardalászló vagyok, és most már Gyula iskolába járok, az 100-szor jobb, mint az egyes iskola. De bár az egyes iskola pont ennyi emeletes volt, mert liftes, mint az enyém, az egyes iskola, de a Gyulai szállnak már. Pont a Gyulaiban ilyen tápla van, ilyen. Na, szépen nyertünk. De videó. Menjünk fel. Ajánlatot láthattam véletlenül. Nem baj, majd feljönnek a lépcsőt. Minden iskolában van lépcső. Hogy fel akartunk jönni ide. Az igazgató nénihez. Bocsánat. Igazgató néni. Én menni a talót haza. Jó, de lesz igazolásod? De hát itt van ott a szuliba, persze ott lesz. Tanárnéni, abból, hogy neki miért van a tanárnéni, ha neki... Jó, de nem mehet el haza, és nem mondod nekem tanárni, mert igazgató, mert te itt dolgozol. Jól van, és húzzál be a helyedbe. Nem mehet el haza. Szédeld el magadat. Nem szédelnem el, na már azonnal tatajodat haza. Nem mész, mert szólott az ellenőrnek. Jól van, nem is akartam hazamenni. Tehát visszaeltem tanárni. Tudod, imádott itt lenni.
tőlem van imádol is lenni. Na jól van, menjél. Nyugodtan haza. Jó, tehát hazanéztem már. Nem is kell hazamennem. Én szépen élet hallgatott itt bigodt videóban, nehogy megzavard az osztályokat. Hát nem oda is szokott zenét hallgatni, az más. Az én vagyok. Halljátok? Nem baj. Halljátok? Na, attól. Én szeretnéted... Amúgy el szeretnék illetet köszönni, mert már... Tehát megmutatom neked azt, ahol hogy jár még a házam, és utána el tudunk menni. El tudod köszönni, és majd még tudod járni ilyen esztrefele. Tehát megmondott, eltettem fel. Így alatulattul, ha. Így nem szép, de azt én festettem ki most. És az ilyen talapét jöttem. Meg is mutatom minden bűnjön. Olyan vannak, hogy ott látható, ennyi butolyom van átba. Ennyi van. Szettjénben nem olyan szott van ebből. Ebből jadon sok mindenem van. Gondoltam ilyenek. Világítanak, hasonlítva. Hogy mondjuk, mert itt látni fog 3 tisztján, apa, anya. Ennyi fényképen van, összeszem. Mely. Azért lett ennyi tevé, mert a fürdődőnek lett hely. Lássátok, itt egy fürdő, most töltöttem már a tutabotát, ennyi fürdőnöm van. Nem baj. Hát ennyi szettjénem van, de nézzétek meg, az összes tűn. Ennyi szettjénem van, nézzétek meg a szőneteimet. Ezt hogy lettették felé? Jó, minden játékot mostanában újítanak dehetet. Még ezt nem mutatnom. És mutassunk meg, mennyi zuhanyom van. Ott lett egy ilyen is. Ja, ezt tudom. Ennyi fürdőtártam van, VT-bű jadonc ott van. Ja nem, mi bű van jadonc, ott elfelejtettem. Ezt mutattam. Azt hiszem mozdóbű ebbű van jadonc. Csitőbű szott van. Szott volt, de még ennyi lett. Ebből jadonc mindenem van. Nem ebből van, szerintem ebbe a játékban lett több mindenem. Nem, hát ez volt. De hát mi lett itt a botában, olyan tevés lett minden. Nem baj, tudom, mi van a legtöbb. Átbúl. Ilyen bű van szót. Jajon. Ilyen bűl is jadon szót van. De hát ez azért szót. Ilyen bű jadon szót van. Jadon. Lássátok? Hát ebből is van az észot, de nem olyan szot. Elmondom, nem olyan szotos van itt millió van. Hűtőbe szot van. És szot. Vagy 6. Vagy 7. Szétbű, jadon szot van, azt elmondom. Ennyi. Asztalból is jadon szot van. Ennyi mindenem van. Ennyi díszem van, ami látható. Bocsánat, hogy szipodottat.
tehát folyt az öröm. Van a disófénet, minden van itt. Ebből van a legtöbb szerintem. Itt van a itt van a tanapé, nem tudom, hogy mutattam-e. Itt vannak a dobozaim, ebből nem olyan szott van. Ezért ilyen izét, amit ezért alapból megvoltat nekem, mint. De van olyan, ami nem volt meg nekem, nem volt bennetem, ezért a démántot. Tutataját. Ott van, látod, ebben van a tutataját. Ilyen ágyat a tisztutátnak. Ez ennyi dolgom van ebből. Sajnos. Itt vannak ezek. Ezt már mutattam, mutattam. Na, kezdjük a fénytépet vele. Itt vannak a fénytépező, tévé, monitor, laptopot. Ott egy laptop, itt egy laptop. Itt minden van, de hát egy jadanszott minden. Már unom. Handfalot, zenedoboz, jádió, minden. Terszintett itt egy jádió, ez arra. Itt van egy jádió. Itt vannak az ilyen majódépet, ez a beszélő, hópihét. És ezek mind amúgy mert voltak, pályház nem, de azért mert volt a Józa Színház, a 7 emeletes, a 3 emeletes. Most beengedem a masztát a szobámba. Most hallasszátok, szerintem hogy feláll. Szerintem ez lesz a világ összes hosszabb videóm tutabotásban. Gyere házad! Gyere beljön! Gyere! Mennyi? Na, attól ezetet már megmutattam. Jöjjenek a játékot. Az ilyen tornázót, ilyen labdát, ilyen toszajat, minden. Itt vannak a fát. Amit is szoktam tenni mindig. Összeszedni fámban. Itt vannak a lámpát, a tintit. Itt van a... Itt lesz egy ilyen... Itt van ez is. Nem állna bent jól. Csutát. Nem tudom ki mondani. Itt vannak a szemetek, ilyenek. Látod a levelet, az a szemetek. Most nem szemetek, itt van ennyi dolgom, van ilyen bűr. És ennyi festétem van. Most hogy tetted be? Azt sem tudom, de milyen volt. Nem amúgy egy fehéret a talót. Na, összesen ennyi festétem van. Ilyen vannak, ami az ilyen tempét. Ennyi oldom van. Tapéta. Komolyan mondom, hát eledem van mindenből. Ilyenek, most gyorsan hozom. Ez tök jó lenne. Ide.
Nem, ez ilyen nem olyan álló. Talán egy ilyen tök jó lenne egy ilyenben. Na, sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájtot, ha van játékvetet, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Remélem megnézitek a videómat. Puszi!